te ott vagy jenős, mint az ász, amit én tolok az ász, a tiéd csak lágyvadász. Tanított a néped, de neked kéne lépned, miatt rád mennek a tömegek, azt leverik a léphet. Fordul a kocka, majd szorgosan kukász, ne csak ködbe járva, álmokat majd kurász. Szalab a darabokra rak, mint a krab, amikor szétszúzza az éjszakát, te krasznaja, kraszaja. Érkezik a sok birodalmi lépegető, amitől szétszalad a sok szegény kéregető. A mozog csak kapról gyűjtenek meg csikeket, temezek meg őket, gyűjtik be a szemetek. Én az utolsó térhajlító vagyok, nem mindegy, hogy adok kapuk, vagy hogy kapuk adok. Szobályok alapján a szépek a jók, de elmennek mellettem és szuszutál. Kapkodok a szereposztó divány a pályát csúcsa. Zegénységedet ez az ízig zúzza. Nevetek a szától, nevetek rajtatok, ahogy beléptek. Azt egyből rögtön basztattok, nekem ti fiam nem ártottok. Mert nem vagytok, mások csak árnyékok. Lábán kapcsolok azt, nem vagytok sem erre, így nem megy soha semmi értelem a szemedbe, hip-hop gyerek. Én ordítok, mint King Kong, a beton pingpong asztalnál, mindegy, hogy ki mit mond. Olyan nyom alatba, aki nem csak szimatra mutatja magátul, érkezik a csapatba. Ez sivatagi zóna, olyan szelek fújnak, letesznek a földre és végig húznak. Ez olyan, hogy itt semmi, de semmi nem véd meg, itt élnek a tiszták, égnek a férgek. Jó, égnek a férgek. Köszönöm a kihívást Kistesómnak, Dömének az SB-ből, Apesnak az ASK-ból, és akiket én szeretnék kihívni, MC Supreme, Mocsi a TRK-ból, Crazy X a Déli Frontból, és Szent Kleofás a.k.a. Joman a Halufóbiából. Peace!